Nem tudott a készülő meglepetésről. Soltésznél Édeci Juditot izgatottan várták egykori tanítványai, kollégái, a város vezetői, hogy felköszönthessék 80. születésnapja alkalmából. A zeneiskola ünnepi műsorral kedveskedett a kerek évforduló kapcsán. Könnyekből és szeretetből nem volt hiány, ölelésekkel, szép szavakkal, mosollyal és virágokkal köszöntötték a város büszkeségét. Nagyon sok szeretettel köszöntelek. Amit ön karvezetőként itt ebben a városban a mi örömünkre tett, az szerte a világon Cevének a hírnevét erősítette, ezért köszönet jár. Még nagyon sok élhető évet töltsön el közöttünk. Még istápolja tovább azt a lánykórust, amelyik hát lassan már asszonykórusnak lehet nevezni, sőt, helyenként már nagymama kórusnak, hogy karácsonyonként és más alkalmakkor a szívünket melegesse. Isten éltesse. Nagyon szépen köszönöm. Kedves Judit, jó Isten áldjon meg téged, és mindazt, amit tettél, értünk a családomért, meg ezért a nagy közösségért, százszoros adja neked vissza az Úristen. Isten éltesse. Isten éltesse, nagyon. Engedd meg, hogy ezt a béres család nevébe, hogy Isten éltessen erőben egészséget annak megerősítésére, és mivel orvos is van a családban, azt is bekalkuláltuk. Ez pedig egy saját készítés. A születésnapról természetesen a torta sem maradhatott el, és persze a rengeteg ölelés és jó kívánság. Soltészné Lédeci Judit pedagógus, Liszt Ferenc díjas karnagy, Ceglédváros díszpolgára, Gubodi díjas és még számos elismerés tulajdonosa. Nincs olyan ceglédi, aki ne ismerné és ne szeretné. Születésnapja kapcsán beszélgettünk vele pályájáról, a gyönyörű évtizedekről.
Elsőként az 1967-es kezdetekről kérdeztük, amikor a zeneiskolában kezdett dolgozni. Ez nekem tulajdonképpen második otthonom volt, mondhatjuk így, hiszen gyermekkoromban is nagyon-nagyon sokat jártam ide, még nem ebbe az új épületbe, hanem ott, ahol most a B épület van, az volt a zeneiskola, a műfáz B épülete, és borzasztó boldog voltam, hogy amikor végeztem, akkor ide kerültem rögtön 67-ben, és hát úgy éreztem magam, mint diákkoromban. A kedvesek voltak a kollégák, sőt, mi több, hát tulajdonképpen majdnem, hogy együtt gyerekeskedtünk sokakkal, és hát rögtön belaktuk ezt a épületet, a gyerekeket. Én tanítottam előképzőbe is, mert a cselló ez egy olyan hangszer, ami azért még abban az időben nem volt olyan felkapott, hát szerintem a világ egyik legszebb, csodálatos hangszer, olyan emberi hangon szól. Én egyébként zongoristaként kezdtem, de aztán csellót is elkezdtem tanulni, és akkor végül is itt kötöttem ki. Tehát én előképzőt meg azért tanítottam, hogy oda tudjam csábítani a gyerekeket a tanszakomra. Hát ez szépen fel is fejlődött, nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. Mentünk versenyekre, szóval rögtön a mély vízbe, és akkor elmondanám, hogy egy jó pár év múlva a cselló mellett természetesen nem hagytam abba, hanem igazgatóhelyettese lettem, hát ezt is vagy 20 évig Kacsi bácsi mellett. Örömélet volt egyébként, ő nagyon sok mindent megtett, amit talán nekünk kellett volna, de plusz még ugye még az időmbe belefért, úgyhogy a gimnáziumban is elkezdtem éneket tanítani, és ott óraadóként Kacsi bácsi az egyik évfolyamot vitte, én a másik évfolyamot, tehát egy ilyen kettős életet éltem zenei vonalon. A gimnázium leánykarának vezetése 1980-tól kötődik Soltészné Jutka néni nevéhez. Még akkor nem tudtam, hogy ez lesz az életemnek az egyik döntő kis együttese, az, amelyik egész életre szóló dolog tulajdonképpen ez. 80-ban átvettem Kacsi bácsitól, tehát mindent, tehát itt is a Kacsi bácsi, ott is a Kacsi bácsi. És akkor elkezdődött, 87-ben kezdtünk el tulajdonképpen, akkor kezdődött el a nemzetközi porondra, akkor léptünk ki, addig itt országos rádió, meg országos versenyek voltak, meg hangversenyek, mi nem is annyira versenyek, még 87-ben volt az első versenyünk Békéstarhoson. Tudnék, az én ezt még azért hagy említsem meg, mert rettentő büszke vagyok erre a névre. Gulyás György volt az én karnagyom, mert ahogy Debrecenbe kerültem a zeneművészetire, azonnal beléptem az ottani kodálykórusba, tehát már onnan elkezdődött ez a kórushoz való vonzalmam, és annyira szépen énekeltek ők, hogy én elhatároztam, ha nekem egyszer kórusom lesz, akkor ugyanilyen hangon fognak énekelni, és én azt hiszem, hogy ez itt sikerült is. Tehát elindult egy út, amin mi egészen, hát mondjuk 30 éven keresztül mentünk tulajdonképpen, és akkor ez alatt az idő alatt a végét mondom, 22 nemzetközi versenyen voltunk a világban, és 54 díjat hoztunk haza. Csodálatos lányaim voltak, vannak, mert még mindig vannak. Kíváncsiak voltunk, lesz-e folytatás, hogyan alakult a leánykar sorsa. Át kellett venni valakinek, vagy valakinek folytatni kell. Kísérlet volt, most már sokkal nehezebb. Tehát én ezt elismerem, hogy ma már teljesen mások a gyerekek, meg a szülői elvárások, meg a pontrendszer, meg az, hogy felvegyenek bennünket. Tehát egyszerűen egyetemre majd később, hogy a mondatot befejezzem, tehát lényegesen rosszabbak a körülmények. De hát nem tudom. Szóval végül is próbálkozás volt, és aztán egyszer úgy alakult, hogy nincs, nem sikerült tovább. Ehhez azért kicsit hozzájárult az is, hogy a gimnázium ugye kiköltözött ugye a három évig tartó felújítás tulajdonképpen. Én gondolom, hogy ez is hozzájárult. Megmondom őszintén, én bízom benne, hogy egyszer még ez feléled. Mert
50 év, 2014-ben ünnepeltük a sportcsarnokban a leánykar fennállásának 50 éves évfordulóját. Tehát azért ez annyira sok értéket teremtettek ezek a gyerekek, hogy jó, ezt őrizzük meg, meg megvan az eredménye mindenféle díjakban, meg mindenben, de én azt szeretném, hogyha ez a városnak ismételten büszkesége lenne majd a Kossuth Gimnázium leánykara. A leánykar mellett a Kardos Pál pedagógus énekkar is Jutka néni nevéhez kötődik, aminek 50 éve alapító tagja volt. És én mondom, hogy én korus nélkül nem, tehát azt hiszem, hogy nem tudok megélni, igen. És akkor én már a Holló Gyula volt abban, Béles Kacsi bácsitól Holló Gyula vett át a tanító zenetanára, a korus vezetését, olyan 20 évig vezettek körülbelül, de én már mellette is ilyen úgynevezett másodkarnagyként dolgoztam, tehát mit tudom én, a női karral, vagy szólambetanítás, tehát így, és akkor 2000-ben ő elment, és akkor Budapestre, igen, és így én átvettem ezt, és az az igazság, hogy itt is mindig azt szerettem volna, hogy olyan hangszín jöjjön ki, mint nekem ugye a lányok hangszíne, az úgy bennem van, meg a lányoknak az a teljes felszabadult éneklése, amit a világ csodál. Tehát általában a kórusok azok ilyen egyenesen megállnak, gyönyörűen, tisztán leénekelnek mindent. Ezek a lányok ringanak, teljes odaadással énekelnek, és van köztünk egy áramkör. Tehát én, ha szopránt nézem, és valaki innen leveszi rólam a tekintetét, abban a pillanatban oda nézek, és azt mondom, hogy no, és ez a szemem sziklázik, tehát ő akkor már tudja, hogy valami rosszat csinált. Úgyhogy, és most úgy érzem, visszatérve a pedagógus kórusra, hogy most már köztünk is kezdesz kialakulni. Nehéz, mert a lányok például soha nem énekeltek hangversenyen kottából. Abban a pillanatban nem is tudnak kottából énekelni, tehát még gyakoroltuk persze, és akkor egymást nézzük tulajdonképpen, és akkor valami kis csoda dolog történik, mert ők is jól érzik magukat, nem érdekli őket, engem meg pláne nem, mert háttal vagyok a zsűrinek. Tehát innentől fogva csak mi vagyunk. Tehát, és most már a pedagógus kórus után is érzem, hogy sok-sok tekintet néz engem, mert régen azért leginkább a hajakat lehetett látni belebújva a kottába, és azt látom rajtuk, ahogy ők is nagyon szeretik ezt, és ettől én is nagyon boldog vagyok.